Sziasztok, az Auner motoros magazint látjátok, majd 520-as bétát fogok nektek bemutatni. Sziasztok! Ez egy kedves vevőnknek a motorja, ez egy Beta 520-as RR motorkerékpár. Hát azért gondolom, hogy ezt megmutatom nektek, mert elég sok extra van rajta, mint látjátok, most egy kicsit föl lett így tuningolva új matricakittel. Úgyhogy gondolom, hogy ez titeket is érdekelhet, hogy néz ki egy ilyen 2009-es viszonylag réginek mondható motor, de mégis azért így szép állapotban van. Hát azzal kezdném, hogy egy elég komoly 50-es becsúszószárú, zárt patronos Marzocchi villa van benne, Mart villabefogókkal, X-Trig villabefogók vannak benne. Hát amint látjátok, itt hiányzik a fékpedál, ez pedig azért van, mert a fék az itt van fönt, a hátsó fék, ugyanis Recluse van benne, ennek majd bemutatom a működését is. Egy komplett titán kipufogó rendszert láttok rajta, itt is az egész leömlő is titán. Hátsó gátló is egy elég komoly Marzocchi, úgyhogy elég finoman működik a gép. Hát én már mentem vele, elárulom nektek, hogy elég jó. Én simán bátran kimerem jelenteni, hogy ez jobb, mint egy ugyanilyen évjáratú KTM, sokkal komolyabb technikával van felvértezve. Moose Racing kézvédők, ez 6061-es alumínium anyagból van, úgyhogy ez tudja, hogy nem töröd össze ez a motorral, egyenértékű az élete. Hát majd mindjárt mutatok egy-két közelítőt, hogy néz ki ez a motor. Hát a látjátok, ez a Mart papucsa van még a villának itt alul. Még az is Mart anyagban, fekete a becsúszószár, X-Trig villabefogók, az elég komoly, mert állítható még a villaszög is rajta. Ha megnézitek, így néz ki a hátsó fék. Tehát itt ez nem kuplung, nem is tudom tövig behúzni, ugyanis ez a hátsó féket működteti. Elég komoly Moose Racing. Ez tényleg megvéd. Hát igazából ennyi, majd mindjárt megmutatom, hogy működik. Szóval így működik. Megnézitek, ezt a kezet fölteszem, vagy fejre teszem, hogy valóban teszem, hogy lássátok, hogy én meg tolok egy egyes, és ez így néz ki. Kezem itt van, és elindulok, megállok. Elindulok, megállok. Elég vicces, mi? És ha leszállok róla, és így hagyom egyesbe, akkor is így a motorgasztról, és le tudom támasztani. Most még hideg azért akar menni, mert nem elég meleg az olaj, de amúgy ez, hogy bármilyen sebességben így hagyod, és nézd meg. Hoppá! Elég trükkös, mi? Szóval ennyi, ez a Recluse-nak a lényeg, és itt tudod a hátsó féket kezelni, tehát ha megnézitek, akkor itt nincs fékpedál. És itt húzgálom a hátsó féket, és ha meghúzod a gázt, akkor így elindul. De ezt egyébként is meg tudom csinálni. És igazából az a lényege, hogy mind a két lábad szabad áll, bármikor le tudod rakni, és sokkal jobban adagolható, nem véletlen a Street Fighter-eseknek is fent van a hátsó vég, mert kézzel sokkal jobban tudod adagolni, és bármikor le tudod tenni a lábad, de nem kell nyomkodnod a hátsó féket. És amúgy ez annyira gyorsan záródik ez a kuplung, hogy ezt, ha így rárántanam a gázt, akkor egyáltalán helybe hanyat vág a motor, de el tudsz így is indulni, hogy csípőre tett kéz, és nyugodtan mész. Még egy kis bemutató, ha gondoljátok. Most ugye egyesbe van a motor, hát az egyesbe indítottam, úgy nem húztam a kuplungot. Ennyi, köszönöm szépen, hogy megnéztetek. Ez egy kedves vevőnknek a motorja, sajnos nem az enyém, de majd lehet, hogy egyszer én is veszek egy ilyen kis péci kis motort. Sziasztok!